Sziasztok, én Hunger Gamer vagyok, és itt vagyok egy újabb videóban, vagyis a második, jobban majd gondolom. Critical-szozni fogunk Foxy-val. Császtok. Igen, és itt, aki, mint hogy nekem is megy a videó, azoknak is, itt vagyok Hunger Gamerrel, császtok. Foxy-nak a csatornája, IP-je lent lesz a linkben. Azt a... Amúgy azt szokták mondani, hogy link a leírásban. Ja, Jó, de semmi. hülye vagyok. Érted, mi itt mondok? Igen, nem jó mondtam. Na, Mindegy, tök mindegy, nem kell meghalni tőle, igen, szóval link a leírásban vagy. Igen. Majd Hunger Gamernek is a csatornájának a linkje a leírásban. Úgy, de bizony. Bazd meg, beizéltem magamat. Azt a rohadt. Kifuttam, azt hittem már felrobbantottam. Hát, gyerekek, ez eddig nem így volt, hogy én ilyen jó voltam. 3 hétre állunk. Szóval, Hallod? 6-szor öltelek meg. Ja, mert egyszer meghalt. 2-szer öltél meg egyszer a bomba volt, szóval. Csak nyugi, nem kell elszállni. de noob vagyok most. Jaj, de megijedtem, bazd meg. Mitől? Hát hova bírsz elmenni ilyenkor? Látom, hogy ott a bomba, de téged nem látlak, hogy hova mentél, érted? Ott kempeltem a hátad mögött. De csíra vagy, kempersz. Bocs, én már csak ilyen vagyok. Ja, értem én. Bazd meg, Visszabuggolok. Én is. Na. Ja. Mint ahogy látjátok, szerintem úgy egyikünk sem valami nagyon jó. Mondhatom, ezt Ádám nevében is szerintem. Hát nem, én nagyon szarok. Bassza meg! Hallod, úgy lőttem, hogy nem is céloztam, csak lőttem azt, ahol értelek. 9 Jó van, HP. de én meg mindig pisztolyt veszek a kezembe, tudod, hogy gyorsabb legyek. Aha, értem. Most gondolkozok, mit kéne venni, de én maradok az alapnál. Igen, gyerekek. Én ezt szoktam csinálni. Mindig, amikor erre játszunk. Mit? Minden, amikor megnyomom a B-t, mindig F2-öt nyomok, és ez a szar mindig kidob a full screenből. Hát nem nagy cucc. Hát nem nagy cucc, csak mindig vissza kell állítani, szóval. Ja, most nálam van a bomba. Ez egy kicsit idegesítő. Üveg, bazd meg, üveg! Nem hiszem el. Át lehet rajta lőni. Én nem Melyikkel bírtam. kell ezért felszedni? Ebetű. Ebetű, basszom. Ja. De nem igaz, amúgy, kamuzak. Terroristának szar lenni. Mert? Utálok letenni bombákat. Mert? Nem tudom. Én nem. De nem. The bomb has been planted.
Nem hiszem el. Hol voltál? Hátba szúrtalak. De hol voltál? Ott voltam, ott mentem, nem láttál? Nem. A füstbe elbújtam. Ja? Nem. Nem. Tudod? Ja, igen, nem. Nem tudom, hova kéne tenni most a bombát. Vidd arra, akkor melyik részebe. Mit mondtál, hova vigyem? Arra. Ha tudom, mikor viszem oda, akkor direkt nem oda megyek. Aj, de Ádám, ott már itt vagyok az ám. Bazd meg! Honnan? Mi? Jó, a shotgunt vettem. Én ezt nem így terveztem. Én meg befostam. Most nem is az, hogy így nem így terveztem, hanem nem is bírtam már sem. Értem. De amúgy te is kijelentett, hogy menjünk arra. Egy BB-re mentem. Ja, majd megyek arra, amikor azt hiszed, majd azt mondod, hogy oda menjek, azt majd megyek arra szama. Én meg direkt akartam bírni. Szép. Megöltelek? De azt nem értem, hogy minek van pajzsom, mikor leviszed a HP-t, ha megöltük. Jó, hogy az úgy pittyeg! Akkor mindegy, hogy oda bebaszok egy smoke-ot. Hát, ja. Hát azt hittem, hogy nem pittyeg. Ja, de akkor direkt kell azért. Dobtál oda a smoke-ot? Aha, azt hittem, hogy nem vesz, akkor nem látszódik a... Én meg soha nem, meg ott nézegetem, hogy miért dobtam mindig azért. Kajak, ilyen páncélt, meg ilyen szarságokat tök hülyeség vennem. Nem, öcsém- amúgy megvéd. Nagyon, 88 volt annak, nekem meg 0 érdekes, akkor kurva jó én meg az is. De amúgy véd valamennyit. Hogy a picsába? Láttalak, ahogy itt kértél. Ja. Én nem tudok jól játszani. Főleg nem ilyen vagyok zárt. jó, már kempelek. Főleg nem, hát akkor ne kempeljén, mert én is bekempelhetnék. Az a szar, hogy hát ilyen, hát tudod ilyen, nem, mi a terrorista másik, az ellensége? CT? Igen. CT-nek azért jó lenni, mert gyorsan elérsz a pontokhoz. Az most honnan? Ja, látlak. Hát, szép volt. Na megint kempeljünk oda egy pár bajra. Na jó, most már megyek. Mi? Most akarsz támadni? Mikor mondom, hogy párbajozzunk, az direkt úgy veszem a cuccot, hogy lekempelünk, azt van flash, meg ilyenek, te állat. Akkor most kempelős cuccál megyünk? Aha, hát én igen. Hát én is. Az ajak át lehet lőni az üvegen? Amúgy érdekes, hogy én nem tudok átlőni az üvegen, csak te. De átbős te is. Nem tudok, hát ott lőttelek. Nem is lőttél. De lőttelek. Nálam nem. Én látom, hogy lövök amúgy. Na, én megint a kempelős cuccban megyek. Hát én. És megint oda? Nem tudom. Én oda megyek.
kiadom. Most akkor te ott vagy? Ja. Én nem látlak. Én se téged. Akkor hol vagy? Én ott vagyok. Én is. Nem vagyok, te rohadt. Dehogy nem. Szerinted akkor hol lennék? Hát én nem tudom. Azt még ott vagy? Nem ott vagy, de azért... A hátad mögé kerültem, elmentem elvétek. De? Hátad mögé jöttem. Itt. Én nem szoktam. Ja, bocs. Eleget. Ja. Azt tudja. Nem amúgy. Nem vagyok sételős. Tudom. Na most amúgy hol vagy? Hol kell lennem, te hol vagy? Hol kell lennem? Hát ott az üvegnél, nem? Hát, ja. Hát akkor... Hát én is ott vagyok. Hol? Ez a bén. De ez nyom elég, de sorozatlövővel jött. Hát mi, te mivel vagy? Sniperrel. Jó, hát azt az... Jó, akkor gyere... Na, most már van pénzem, mind a ketten a felső sniper. Az uratia, oké? Én alzsót vettem. Mit? Alzsót. Az mi? Ja, M14-et. Ja. Nem rossz amúgy. Na most én is azzal megyek, de nem ér mögém jönni. Nem. Hallod? Háromszor töltöm újra a fegyvert, mert nem várom meg, még befejezi. Arra háromszor. Háromszor. De tényleg nem érgetsz iskedni? Nem, tényleg nem. Tényleg át. Most még nem bírsz átülni a völgyen. Hát az előbb nem bírtam. Na, mehet még egy. Gyere, kis párbaj. Oké? Ó, nádám. Kis vagy sniper? Legyen most kés, oké? Kés. Jó van. De eskü kés. Kés. Jó van, ugyanott a bén. A videó felveszi, hogy késsel mondtam. Meg azt is, hogy mennyi passzol csönködött. Hova mész? Mi? Béregye. Láttam, hogy merre mentél, gyere. De gyere, nem itt harcolunk, hanem már bén. Itt ez a ring. Ez a két szobor a ring. Gyere. Gyere, come on, bitch. Mehet? Ja. Tudod, hogy itt csak balklikkel lehet késelni? Mivel? Hát csak a balklikkel lehet. tudom, hát. Szép volt. Velé csak... Ilyen. Lényeg. Na most tudod mi? Shotgun PvP és a alsó shotgun. Jó Ahol van? nekem van skin. Nekem meg nincs. De jó van, menjünk ott. Bén. Aha. És mihez mellett a másikat lehet lőni, de egyenesen bére kell jönnöd, ahogy tudsz. Nem úgy, hogy elmész jobbra. Nem, bén vagyok. És... De nem menj egy oldalponthoz, hanem kicsit messzebb azért, hogy azért legyen esélyem. Hát jókor mondod már.
Azért... Ó, a kavaszkin! Na most tudod milyen PvP? Na? Van ez a MR96-os pisztoly, amire nekem van skin, olyan mint a Magnum, vagy a Revolver. Na arra, ugyanúgy B-re. Mi? MR96? Aha, de úgy, hogy megint úgy, hogy te odamész az ajtóhoz, én meg mikor odaérek a szobrokhoz, akkor kezd, hogy mondom, legyen előnyöm, mert te gyorsabban odérsz, mint én. Ja, jó van. De majd csak ha szólok, hogy legyen fedezékem is. Szóljál, ha itt vagy. Itt vagyok. Oké. Mehet. Bakker! Szép. Pont láttam a fejedet. Én is láttam, csak én Az később nekem... néztem. Nem, Game over. pont fel akartam venni a ebédet. Várjál, ja most te nyertél, mi? Aha. Aha. Na most, micsoda? XD. Most sima pisztoly, PvP. XD. 45. Miről beszélsz? Majd olyan pisztoly, egy XD 45. Ja, te azzal szeretsz menni, mi? Aha. Ez milyen pisztoly te? Sima. Jó van, megint a bén. Megint nem lehet így egymásnak így hátulról neki támadni, meg ilyenek. Egy TF2-t? Mi? TF2-t. Oké. Majd azon is játszunk. Aha. Jó van. Tőlem mehet? Oh. Your bitch! De mennyi életed maradt? 100! Don't touch me, Nekem bro. kijelezte, hogy meglőttelek 5-ször. Na, Vagy nem akkor tudom, most mennyiszer. ugyanezzel a pisztolyjal. Oké, még egyet. Csak ezzel a sima pisztolyjal. Melyikkel? Hát ezzel a XD izével. Ja, jó van. De várjál, még lehet venni egy darab gránátot, azt a flashbanget. Ne? Várjál, eldobok egy gránátot, mert véletlenül vettem. Akkor ne lehessen flashelni? Ne? Most nem? Ne. De nálam már van. Dobd el. Jó van. De megint menj oda messzebb. Vigyázz! Dobom! Ha, pont, hogy így... Bence, várja már, gyere már, nézzél rám. De ne ölj meg, Nem, így. nem. Figyelj, te vagy a flashbang. Így nézek, így, épp a sarokból, és pff, berobban az egész. Szóval, ha mehet. Hát. Szép. Nincsen valami dupla pisztoly amúgy? De. Akkor most azt vegyük meg. Az melyik? Nincs. Ja? Gyere már MTX-el. Az mi? A legalsó pisztoly. Ja, jó van. Ez a dupla pisztoly? Tényleg? Akkor ezzel kell menni. Hú, bazd meg durva. Én úgy szeretem az ilyen dupla pisztolyt, amikor dupla... Call of Duty-ban dupla sorozatlövő. Ja. Van olyan ember, aki elbír 2 machine gun-t. Érted, nagy forgógép tarasod. Ma megy amúgy. Menjél messzebb, köcsög. Ma amúgy megy. Most már. Én látlak amúgy. Hogy? Instant headshot. Játszunk TF2-n, az vége a vidinek. Na? Hogy miért? Hát úgy, hogy már nem ezzel játszunk, nem videózunk, hanem most TF2-zni fogunk. TF2, nem tudom. Nem akarsz? Mindegy, Bizt- jó van, gyerünk. Akkor várjál még egyszer pisztoly PvP. Oké. Most egyből így megy élesbe, csak nem ér kempelni. Oké. De neked kettős pisztolyod volt? Hát mi neked nem? Nem. Te neked sniper volt a kezed. De nem azt használtam.
Hát? A sima Jó. pisztolyt. Ja, jó van, mindegy. Ne. Ez a videó itt ennyi volt. Én Tádám voltam, és Foxy itt volt velem. Hunger Gamer, sziasztok! Sziasztok!